Ma egy lazanyét fogunk készíteni, lépésről lépésre mutatok mindent, kezdők is bátran vágjanak bele. Nézzük is! Sziasztok! Ma lazanyét fogunk készíteni, úgy, ahogy én készítem. Amire szükségünk lesz, az 1 kg sertéshús. Tudom, az eredetit, azt marhából készítik, ez nem az eredeti recept, de hasonló. Én sertéscombot vettem, nagyon jó lapockából is, vagy úgy is, hogy fele marhahús, fele sertés. Döntsétek el, tehát 1 kg darált húsra van szükségünk. 2 darab répára, ez a 2 darab répának lemértem, 30 deka. 2 zellérszárra, kihagyható. Párcik fokhagymára, ízlés szerint, 2 darab vöröshagymára, mert szeretnénk, ha nagyon jó, finom ízvilága lenne, 2 darab paradicsomra, azután ilyen kis 500 g-os paradicsomsörítmény, és egy doboz lazányatészta, só, én Himalája sót szoktam használni, nyugodtan használd, amit szoktál, kakukkfű, oregano, bazsalikum, fehér bors, ehelyett használhattuk fekete borsot is, de ha valakinek bántja a gyomrát a fekete, akkor a fehéret ajánlom mindenféleképpen. Szükségünk van még vajra, lisztre. Menet közben mindent mondok, hogy miből mennyit teszek bele. Illetve 1 liter tejre. Mivel a családom laktózérzékeny, ezért én növényi tejjel szoktam készíteni, de készíts tejjel, ahogy szoktad. Én mandulatejet, cukrozatlan mandulatejet fogok használni. Szükségünk van még 30 deka trapista sajtra. Természetesen lehet más sajtot használni, mert eredeti receptben más sajtot használnak, de én ezzel szoktam készíteni. És akkor felaprítom a répát, a zellert, a hagymát, és jövök vissza. Veszünk egy fazekot, beleöntünk kb. 3 evőkanálnyi olajat. Általában olívaolajat szoktam, de most nincs itthon, tehát napraforgó olajat fogok beletenni. Ne felejtsük el bekapcsolni, mert én elfelejtettem. Így. És bele fogjuk tenni a vörös hagymát, 2 nagyobb fejhagyma. Ezt fogjuk megdinsztálni. Én ilyenkor egy csipet sót szoktam rátenni, hogy ne égjen a hagymám, hanem dinsztelődjön. Kavargatjuk, kavargatjuk. Amikor megfelelőnek ítéljük, 1-2 perc múlva, akkor beletesszük a répát. Apró kockákra vágtam, sokan reszelik, én nem reszelek. Nem jó, öreg a reszelőm, és nem nagyon bír már el vele, de teljesen jó lesz ez így apró kockákra vágva is. Pároljuk majd a répánkat egy picit. Egy icipici vizet ilyenkor szoktam rá lötyinteni. Nem sokat, ilyen lötyintés csak. És ilyenkor szoktam belerakni a feldarabolt paradicsomot. Ha nem raksz bele, akkor pedig egy picivel több vizet tegyél bele, hogy egy picit a répa párolódjon. Nem kell sokáig, mert elég sokáig fogja főzni utána. Belerakom a fokhagymát, amit feldaraboltam. Ez 5 darab nagyon mini fokhagyma, és a 2 paradicsomot. Jöhet bele a zeller. Végül is én 2 szálat aprítottam össze. 3-4 percre lefedem, és utána folytatom. Ránézünk azért néha. Most fogom beletenni a húst. Ez 1 kg, mint mondtam, darált hús. Tényleg marhából finomabb, gyerekek. De hát, jó azt, hogy abból főz, ami van. Az a lényeg, hogy a húsinknak eltűnjön a színe, és utána felöntjük majd paradicsomlével, de előtte még fűszerezni fogjuk. Mérem nektek, hogy tudjátok körülbelül mennyit teszek bele, ez kakukkfű. Készítettem kakukkfű nélkül is, semmi probléma nem volt vele, akkor is nagyon finom. Ez egy olyan
teáskanálnyi kapukkfű. Teszünk bele bazsalikumot. Ebből 2 teáskanállal teszek. Remélem egyforma a teáskanálunk. És beleteszek 2 teáskanál oregánót. És 1 lapos teáskanál fehér borsot. Nyugodtan tehettek feketét is, én fehéret használok. Többször, több videóban említettem, hogy akinek rossz a gyomra, használja a fehér borsot, tökéletes. Sóról sem feledkezünk meg. 2 lapos teáskanállal teszek bele, és majd később meglátom. Én ezt a rózsaszín Himalája sót használom, ez nem annyira sós só, mint a fehér, ezért majd megkóstoljuk később. Jól összekeverem. Aki jobban több répával szeretné, vagy több zellerrel, azt tegyen bele. Aki zeller nélkül szeretné, azt hagyja ki belőle. Van, aki nem vörös hagymával készíti, hanem lila hagymával. Olyat is láttam már. Enni még nem ettem, de biztos, hogy az is nagyon-nagyon finom. Ha kevesebb fokhagymát szeretnél, akkor kevesebbet tegyél. Tudjátok, amit találsz otthon, rakd bele. Fűszerezni is többféleképpen szokták. Nekem ez vált be. Várom, míg elveszti a színét, és akkor beleöntöm a paradicsomlevet. Jó, elvesztette a húsunk a színét, akkor beleöntjük a paradicsomlevet. Van, aki ez egy elég sűrű paradicsomlé, van, aki ilyen darabos paradicsomlevet tesz bele. Ó, hát a házi lenne a legfinomabb, de nincs. Hoppá! És jó lesz ez is. Fogunk még beletenni majd fűszert, ha nem megfelelő a fűszerezésre a paradicsomlevünknek. Nem szeretem a dobozost, jobbára az üveges szeretem, mert azt ki lehet öblíteni vízzel. Ezt én most elkavarom. Igen, mindenhová is kavarok. Beletettem a paradicsomlevet, és fél liter vízzel felöntöm. Egyelőre fél liter vízzel. Szerintem nem is kell majd több bele, de hát ezt nem mondjuk ki előre. És lefedem, és hagyom főni. Majd mondom, hogy mennyit főtt. Eltelt 50 perc. Igaz, én levettem 7-esre, és azon főztem 50 percig fedő alatt. Most viszont felvettem 14-esre, hogy egy kis lé még főjön le, vagy rottyanjon egy nagyot, és én el is zárom. És elkészítem a besamellmártást. 70 g vajat fogok beletenni. Hát lehet engem szidni majd kommentbe, de én margarint használok hozzá. Mindig is azt használtam. Ezt egy picit olvasztom. Azután 70 g lisztet fogok hozzátenni. Ez nálam 4 evőkanál volt, kiszámoltam az én evőkanalommal. Nekem elég nagy evőkanalaim vannak. Kicsit lejjebb veszem, mert nem szeretném, hogyha megégne. Beleszórtam a 70 g lisztet. Most már feljebb veszem egy picit. Az a lényeg, ne égessük meg. Ehhez igazából 700 ml tej vagyon írva, de én egy hígabbat szeretnék csinálni, tehát én 1 litert fogok beletenni. Mint mondtam, ezt tejjel kell készíteni, de én mindig is cukrozatlan mandulatejjel, növényi tejjel készítem. Ne várjuk meg, míg megbarnul. Öntsük bele. Először egy picit próbálom elkeverni, minél gyorsabban. Ajánlom nektek ezt a fajta habarót, mert ebben csomómentesre lehet keverni. Beleteszem az 1 litert. És folyamatosan
kavarom, hogy ne legyen csomós. Ilyenkor szoktam beletenni még egy pici sót, ugye én ezt a rózsaszín sót használom, egy lapos teáskanállal. Teszek még bele egy kis őrölt fehérborsot, nem sokat. És ilyenkor kellene beletenni a szerecsendiót, aki szereti, tegye bele, mert ebben a receptben ez nagyon finom. Én őszintén megmondom, elfelejtettem venni. És már nem volt itthon, tehát mondjuk azt, hogy benne van a szerecsendió. Higgyétek el, nagyon finom vele. Szánom, bánom. Ezt addig kavargatjuk, amíg be nem sűrűsödik. Látjátok, elkezdett besűrűsödni. Mindjárt kész vagyunk. Egy pillanatra abba hagyom a kavarást, ha látom, hogy bugyog, akkor én már ezt elzárom. És láttam egy pár budjanást. Most fogom elzárni. Szóval elzártam, félretettem. Itt van a jó kis mártásunk, és egy-két evőkanállal én beleteszek ebbe a raguba, és elkeverem. És most pedig elkezdjük. Nagyon-nagyon finom lesz tőle. Készítettem másképpen is, de egyszer így kipróbáltam, és nagyon-nagyon íz lett. Sejmesebb lett. Én egy 30x40-es tepsibe fogom tenni. Első körben kiolajozom a tepsi alját, egy picit, nem sokat, és teszek ebből a mártásból egy picit az aljára, és teszek ebből is egy picit az aljára, hogy a tésztánk valami nedvesség érje alulról, akkor biztos, hogy nem lesz száraz. Próbálom a levét beszedni, és azt belerakni és elteríteni az alján. Így. Ezután pedig elkezdem pakolni bele a lapokat. Én nem vizezem be, láttam, hogy van, aki bevizezi, van, aki megfőzi, felesleges, hát ez itt fog megfőni. Úgyhogy elkezdem szépen belerakni a lapokat. Elkezdem belepakolni szépen. Ez egy nagyon-nagyon kedvence a családunknak ez az étel. Van, aki vörösbort is szokott beletenni, nagyon sok minden variáció van. Ide pedig beletördelem a mindenhol legyen. Oké, ez megvan, akkor jöhet még egy adag a raguból. Mindenhová jusson. Így. Ezután pedig a bechamel mártásból, vagy van olyan hőálló üveg kancsónk, akkor abból is bele lehet, ebből locsolok rá. Kicsit elteregetem, nem baj, ha nem jut mindenhova. És jöhet a következő réteg tészta. Megint darabolunk. Kicsiket pedig ide betuszkolom oldalra. Nem muszáj, de hát nem hagyjuk kárba veszni. Hoppá, repül, az se baj. Se baj, se baj. Jól van. Jöhet a következő réteg. Én akarok még egy réteget, úgyhogy erre most nem raktam olyan dúsan. Minél több a réteg, annál jobban szeretjük. Kézzel, lábbal dolgozunk. Így. Még egy kicsit meglocsolom ebben a bechamellel, ezt már nem oszlatom el úgy rajta, mint az előző, mert szeretném majd, hogyha a tetejére jutna. Itt én már szoktam sajtot rakni.
Ha szereted, akkor bővebben is teheted, hogyha annyira nem szereted, akkor kevesebbet is tehetsz rá. És tényleg másféle sajttal is nagyon-nagyon finom. Jó, jöhet az utolsó rétegünk. Vannak még kis darabkáink, azokat bepótoljuk. Játszunk egy kicsit vele. Így. Utolsó rétegünk. Nem muszáj ennyi réteget, rakhatjátok sűrűbben és sokkal sűrűbben rakhatjátok sokkal vastagabban a ragut. Én szeretem, hogyha sok a tésztaréteg. Családom ezt szereti. Bár szerintem nekik mindegy. És akkor még ezt az utolsó kis réteget, ez már csak egy ilyen kis vékony réteg a tetejére. A maradékunkat a tetejére öntöm, ennek a legfelső réteg. És jöhet a maradék mártásunk. Ezt viszont szétoszlatom rajta, amennyire csak tudom. Tehát tejérzékenyeknek, laktózérzékenyeknek mondom, látjátok, mandulatejből készítettem ezt a mártást. Teljesen jól működik. Nyugodtan használjátok tej helyett. Még ezt is kikaparjuk. Kikaparjuk, amink van. Minden cseppér kár. Eloszlatom rajta. És leszórom sajttal. Az a lényeg, hogy a tésztát mindenhol fedje valami, ami nedves alapanyag. Oké, és leszórom a sajttal. Valaki nem szokta leszórni, én leszoktam, mert én szeretem. Én mindent szeretek. Közben a férjem hasa, nem tudom, hallottátok-e? Elkezdett korogni. Ő tartja most nekem a kamerát. Bírt ki még egy kicsit, drágám. Jól van, mehet a sütőbe. 190 fokra melegítettem elő a sütőt, én most visszaveszem 180 fokra, és majd mondom a végén, hogy mennyi ideig sült. Beraktam a sütőbe, 500 g-os, tehát egy fél kilós lazanya tésztát vásároltam, és abból még maradt nekem 3 és egy pici. Elkészült a varázslat, most szedtem ki a sütőből, összesen 45 percet sült, ebből 40 percet 180 fokon, és az utolsó 5 percet pedig 200 fokra állítottam a sütőt, és ez fantasztikus lett. Tehát egy 15 percet áll, de a családom olyan türelmetlen, hogy muszáj megvágjam. Ezt jobb azért egy olyan 40 percig még szerintem pihentetni, utána sokkal szebb kockákat lehet vágni belőle, illetve másnap az már nagyon-nagyon jó lesz. Ó, nyami! Teljesen megfőtt benne minden. Megsült. Próbálok kivadászni egy adagot. Gyönyörű. Ha kicsit hűl, akkor sokkal-sokkal jobban lehet kiszedni. Én a férjemnek egy jó nagy adagot fogok most tenni. Ez egy nagyon zaftos, finom étel. Így. Örülsz, drágám? Igen. Mutatom nektek, másnap már sokkal szebb kockákra lehet vágni. Nagyon szépen egybeáll,
szépen szervírozható, tálalható. Készítsétek el, jó étvágyat!